Sziasztok! Ma észt nyelvtörőket fogunk megnézni Jürgennel. Vágjunk neki. Nézzük is az első nyelvtörőnket. Kabli klubi. Szia Jürgen! Hogy kell ezt kiejteni? Kabli klubi. Kabli klubi. Kabli klubi. Kabli klubi. Kabli klubi. Oké. Kabli klubi. Valószínűleg azért nehéz ez a nyelvtörő, mert ki kell cserélni benne a sorrendjét, igaz? Tehát, hogy k-b-l és k-l-b, ez a csere van benne. Meg hangtalan az összes, mármint hogy az ellen kívül. Ugye, kabli klubi. Változtatni kell. Jó, ez még egy egyszerű fajta nyelvtörő volt, csak hozzá kell szokni. Kabli klubi. Nézzük a nehezebbeket. Ez szerintem egy magyarnak sokkal nehezebb. Üle koolillinen tööõigus abibüroo. Üle koolillinen tööõigus abibüroo. Ebben szerintem az, hogy hosszú a szó, és az üli-ben figyelni kell a magánhangzókra, illetve az, hogy valószínűleg egy magyarnak ez a hullámos ő elsőre elég értelmezhetetlen karakter, és a két ő is. Hát, igen. Ja, meg az után az őt kimondani, még észben is, ha kimondjuk azt, hogy üle koolillinen tööõigus abibüroo, akkor nagyon oda kell figyelni, hogy nem hosszú őnek mondjuk az egészet. Én, mint magyar, én nem hallom ezt nem is tudom képezni, hogy hogy van ez? Hogy van ez a hang? Ez jó egyébként pontosan így, ahogy mondtad. Mint az angolban? Olyasmi? Hasonló, ja. És a tő, az pedig, mint a magyarban. Tő. Ja, te. Üle koolillinen tööõigus abibüroo. Büró, vagy büró? Büró. Oké. Nézzük a következőt. Pagana, vana pagana, tagavararattas. Pagana, pagana, tagavararattas. Nem hosszú a T a végén. Ratas. Ja. Oké. Pagana, vana pagana, tagavararattas. Pagana, vana pagana. Ez a nehéz benne, ugye? Hogy cserélni kell a két szót. Az egészet, cserélni meg ha gyorsan mondja az ember, akkor összecsomósodik a nyelve. A vana pagana az egy lehetséges kifejezés az észtben? Magyarul nem szoktunk ilyet mondani, hogy az öreg apám. Hát a pagan az... Tudom, hogy nem apát jelent. Ördögi öreg ördög. Amint, hogy nagyon öreg. Ez a pagana vana. Tehát, hogy a vén öreg ördög, vagy ilyesmi? Hogy... Hát, de nagyon vén. Öreg, mint az országút. Oké. Nézzük a következőt. Narivódi, módi, vódi, vídi, vódi, pódi. Narivódi, módi, vídi, vódi, pódi. Narivódi, módi, vódi, vídi, vódi, pódi. Ja. Igen, itt megint ugyanaz, hogy hasonló dolgok ismétlődnek, de egy kicsit más sorrendben. Ugye ez egy jellemző eleme a nyelvtörőknek. Oké, nézzük a következőt. Ez a abszolút nemzetközi kedvenc a 4 egymás után következő magánhangzókkal, írásban, ugye, Kúriattető járel. Kúriattető járel. Ebben... Igen. Igen? A kiejtésből nem jön ki, hogy 4 magánhangzó van egymás után. Igen, mert hogy csak 2. Kúriattető járel. Ja. Tehát ez egy írásbeli jellegzetesség, hogy ugye a magyarban a hosszúságot ékezetekkel jelöljük, az észben meg kettőzéssel, mint a máshangzóknál,
és ezért így ránézésre nagyon ijesztő, de mondjuk az kiejtésben, hogy tő, Ja. nem különösebben. Talán egy angolnak, ahol nincs ő hang. Ha valaki nagyon szépen akar artikulálni, akkor kúria, tehát ő járel. De különben tő, Tő. tő, tő, tő. Jó, nézzük a következőt, az is hasonló. Kúria, tő, likólis. Kúria, tő, likolis. Itt ugye már 6 ő van egymás után, tehát egy nagyon-nagyon hosszú ő, de egyébként szerintem, nem tudom, hogy az észtben ez egy ilyen nagyon nehéz nyelvtörőnek számít, vagy Nem. Az még olyan annyira nem számít nehéz nyelvterőnek, hogy ezt még nem is hallottam. ez csak így a külföldieknek van, hogy megijesszék őket, hogy egymás után 6 magánhangzó. Ja. Tehát mint mondjuk a magyarban az, hogy koreaiul. Azt hiszem a magyarban ez a legtöbb, hogy egymás után jön 4 magánhangzó, hogy E, A, I, U, koreaiul, de egyébként nem számít egy nehezen kiejthető szónak, tehát Ja. nem mondják nyelvtörőnek, vagy ilyesmi. Inkább csak a külföldieket ijesztgetjük ezekkel. Oké, nézzük a következőt. Na ez viszont, ez nekem nehéz. Kasse ei vöi margarinolla. Köszönjük, vagy margarinolla. Ez egy észnek nehéz? Uh, Szerintem azért nem nehéz, mert beszédben ugye a mondat eleje egészen más, mint a közepe, meg a vége is más, mint a közepe, és valahogy így bele süpped az ember abba, hogy kasszai vagy margarinolla. Ugye itt azzal játszik ez a nyelvtörő, hogy a lehet szó és a vaj szó, illetve a vagy szó az ugyanúgy hangzik. Pont. Tehát mint a magyarban ez a megy mag, vagy nem vagy, hogy valami hasonló. Még egy mag, meg még egy meg. Ha az ember érti ezt a kifejezést, tehát egy anyanyelvi beszélőnek nem annyira ijesztő, egy külföldinek furcsa, aki nem érti, hogy most ez itt mi. Igen. Oké, nézzük akkor a következőt, az is egy hasonló. Kas man vöi ei vöid vötta. Ja, az így magában nem annyira nehéz, ezt észtül, amennyire én hallottam, általában ugyan csak így szoktuk mondani, vagy vötta, vagy vötta, és akkor vagy vötta, vagy vötta, és akkor az már így, mivel csak a vöjból áll az egész, akkor nekem is nehéz. Oké, nézzünk akkor egy még nehezebbet. Kummikuttes, kummittus, kummittas, kummuttis. Kumikutas, kumitus, kumut. Kumikutas, kumitas, kumut. Ez egy nagyon-nagyon vicces nyelvtörő, és nem tudom, tehát így ehhez nagyon nehéz volt illusztrációt találni, hogy egy gumicsizmás kísértet a komódban. Az viszont azért volt gyerekkoramban, amikor tanultam, a legnehezebb nyelvtörő, mert az elképzelésre folyamatosan elnevettem magamat, hogy egy gumicsizmás kísértett, a komódba kísértett. Hogy nem is a kiejtés, hanem maga a gondolat. Jó, menjünk tovább, nézzünk egy még nehezebbet. King Kong, Mangis, Hong Kongis, Wangi Kongis, Kingadega, Ping Pongi. King Kong Mengis, Hong Kongis, Wangi Kongis, Kingadega, Ping Pongi. Ez is szerintem egy elég vicces nyelvtörő, ahogy elképzelem King Kongot a hongkongi börtöncellában, cipővel pingpongozni. Hát, ja, de hát ha labdája is van hozzá, még menni is fog. Végül is igen. Hogyha nem tudom, a kezére fölhúzza, vagy ilyesmi. De hát általában a nyelvtörők azok ilyenek, tehát elég abszurd dolgokat mesélnek el. Nézzünk egy még nehezebbet. Esimese, esimehe, esimene, esinemine. Esimese, esimehe, esimene, esinemine. A feneljeg.
De ezt magyarul nagyon viccesnek hangzik. Tehát az elején ez az eszi mese, ez úgy hangzik, mint az esti mese, de ugye mi ezt máshogy ejtjük ezt az E betűt, tehát ez nálunk az a E-nek a jele, amit ugye umlautos A-val írnak az észtek. Mm. Eszi mese, eszi mehe, eszi mene, eszi nemine. Jobban tudod az észnyelvterőket kiejteni, mint én. Sokat gyakoroltam, hogy nehogy itt le legyek dominálva, úgyhogy igyekeztem ezeket gyakorolni. Oké, nézzünk egy még nehezebbet. Ez nekem nagyon nehéz. Anna, ölu, üle, üló, öe, öla. Anna öla. Anna, ölu, üle, üló, öe, öla. Anna, ölu, üle, üló, öe, öla. Anna öla. Wow, ez nagyon nehéz nekem. Nagyon nehéz. Még akkor is, hogyha így értem a szavakat, de az egészet egyben, azt nagyon nehezen tudom összerakni. Hát, még mindig jobb, mint ami ezután jön. Nézzük, mi jön ezután. Ez az abszolút top. Ez a te javaslatod volt, hogy vegyük bele. Eja, öe, oaja, oaöje, au. Még egyszer. És ezt szerintem senki nem fogja elhinni, hogy ez észtül egy értelmes szó. Nem igazán értelmes, de az magyarázni lehet, hogy ja. Nem tudok még csak közel hasonlót se a magyarból. Tehát, hogy csak magánhangzók legyenek benne, és ennyire ilyen ismétlődő jelleggel. Fantasztikus az észnyelv. Abszolút le a kalappal. Ezt mikor szokták ezt a nyelvtörőt kimondatni az emberrel? Mikor már összeakad a nyelve? Hát, ja. Számomra abszolút reménytelen. Tehát így lassan, tagonként el tudom mondani, de egyben nem. Eja, öe, oa, ája, oa, öe, au. Nagyon-nagyon nehéz, nagyon. Köszönöm szépen ezt a javaslatot, abszolút sokat tanultam belőle, és egyébként az egész észt nyelvtörős anyagból. Jürgen, még valamit, hogy nem mutattalak be a videó elején, de szerintem akik ezt a videót megnézik és hallgatják, abszolút csodálkozni fognak rajta, hogy oké, te Jürgen, akik nem ismernek téged, esetleg, ha van ilyen, hogy te német vagy magyar, vagy észt, és miért tudsz ennyire jól magyarul? Én észt vagyok, és Magyarországra jöttem annak idején, hogy kicsit ismerkedjem a messzi nyelvrokonak kultúráját is, de aztán megesik, ahogy az emberekkel már általában megesik, hogy Magyarországra jönnek és szerelmesek lesznek. Ezáltal sikerült olyan jól elsajátítani a nyelvet. Aztán csak palocnak nézik. Igen, tehát valami kis nyelvjárásias jelleg érződik a kiejtéseden, de szerintem senki nem gondolja elsőre, hogy te nem magyar vagy, aki téged magyarul hall beszélni. A többi nyelvvel is ugyanilyen jól állsz? Angollal igen, a többiekkel kicsit kevésbé. Milyen nyelveken beszélsz még? Hát, észtől, angolul, németül, finnül, oroszul, románul, magyarul. Irigyellek. Szeretnék én is ennyi nyelven beszélni. Köszönöm szépen a részvételt és a segítséget, és remélem, hogy akik megnézik ezt a videót, legalább annyi örömet és vicces dolgot találnak benne, mint amennyit mi akkor, amikor készítettük. Köszönöm szépen. Köszönöm a figyelmet. Köszönjük. Sziasztok!